Nagy megtiszteltetés, hogy itt állhatok, és egy ilyen zsúfolásig telt terem előtt mondhatom el azokat az eredményeket, amelyekre az elmúlt 5 évben és 1 hónapban került sor. Előttem előadó Fodor Pállal közösen a szigetvári kalandunk után, illetve közben döntöttük el, hogy foglalkozni fogunk a Mohács kérdésével is. És hát ennek a projektnek, aminek itt a dián látjuk az alsó sorban a megnevezését, a Bölcsészettudományi Kutatóközpont és a Pécsi Tudományegyetemnek a közös projektjeként számos eredménye született. Ahogy a címe is mutatja, rekonstrukció és emlékezet, tehát az volt az ambíciónk, hogy rekonstruáljuk, hogy mi történt Mohácson, mi történt 1526. augusztus 29-én. Ezt ugyan én fogom előadni, de az előadás alapjául szolgáló kutatásokban azért igen nagy számba vettek részt kollégák, a már említett Fodor Pál, Kitanics Máté, aki itt egyébként itt van velünk, és más kollégák is, akiknek itt a hosszú sora fel van tüntetve a nyitó dián. Most az, hogy mi történt augusztus 29-én, erről hát kikaptunk, tehát ezt előre bocsátom, hogy az nem derült ki, hogy valami más lett volna a kimenete, mint amit itt a teremben mindannyian tudunk, de az a részleteket tekintve igen jelentős újdonságok terültek ki, sokkal részletgazdagabban, sokkal pontosabban tudjuk azt, hogy mi történt, és én bízom benne, hogy 1 óra múlva, amikor befejezem az előadást, akkor úgy fogják gondolni, hogy ezt a 60 percet talán érdemes volt itt tölteni velünk. Ahhoz, hogy azt a kérdést megválaszoljuk, hogy mi történt 1526. augusztus 29-én, ez 2 feltételt kellett teljesíteni. Ez a 2 feltétel az, hogy az eseményeknek a helyére és a nappal kapcsolatos időt illető megfontolásokra is némi előkészületet tegyünk, és tehát ha tisztában vagyunk, hogy a napnak a időrendjével, az idő számításának, nyilvántartásának, mérésének a kérdésével, meg ha tudjuk, hogy mi hol történt, és tisztában vagyunk bizonyos tömegekkel, bizonyos sebességekkel, akkor talán jobban megértjük ennek a napnak a történetét. Most az első ilyen gond, tehát az az idő, és az idővel kapcsolatban, ugye azt mindenki tudja, hogy Keresztelő Szent János napján volt a csata, augusztus 29-én, de miután mi egy egészen precíz kronológiát próbálunk kidolgozni ennek a napnak a eseményeinek az értelmezésére, ezért nekünk szükséges volt, és remélem így a dia végére, talán önök is belátják, hogy ez nem volt egy fölösleges gondolatmenet, figyelembe vennünk az idő számításának a problémáját. Ugye akkoriban, 1526-ban még a Julián naptár, tehát a régi naptárt használták, de 51 néhány évvel később, 1582-ben a 13. Gergely pápa rendelkezése alapján egy naptárreformra került sor, október 4-e után október 15-e következett, tehát van egy 11 napos csúszás, tehát ebből fakadóan az augusztus 29-e az nem az évfordulója, hanem az emléknapja a csatának. A valós évfordulója, tehát amikor a csillagászati jelenségek a csata napjának megfelelőek, az a szeptember 8-ra esik. Ez az egyik ilyen pont, amit tisztáznunk kell. A másik ilyen probléma az az időzóna kérdése, tehát mindannyiuknál ugye ott vannak a kikapcsolt telefonok, esetleg karórák, ezeken az órákon a közép-európai időzónának a megfelelő időt láthatunk, olvashatunk, de ez nem olyan régóta van így. 1884 óta, amikor egy
egy konferencia zajlott egyébként Washingtonba, és eldöntötték, hogy létrehoznak egy időzóna rendszert, és azon belül a mi területünk a Central European Time, tehát a közép-európai időzónába került. Most miután ezt a 1926-ban még ugye fogalmuk se volt, hogy ez majd később így fog alakulni, ők ott napkeltéről, napnyugtáról, a muszlim imaidők esetében a nap járásának megfelelően a világosság, sötétség adott helyzetéhez kapcsolódó időpontokat határoztak meg, tehát az 5 imát ugye azt meg tudták határozni, de hát ez a helyi időnek megfelelően, és hát a nyugati források is a nap látszólagos haladásának követésével, alapvetően az árnyékok követésével állapították meg a Mohácson akkor megállapított időt. Tehát, ha ennek a korrekciók, ha ezeket a korrekciókat elvégezzük, ezeket a korrekciókat itt alul látunk egy tanulmányt, amit tavaly közöltünk, hogy hogyan lehet történelmi eseménynél a napkeltét és a napnyugta adatai meghatározni, akkor kiderül, hogy napkelte az 5 óra 31 perckor, a napnyugta 18 óra 23-kor volt, és a harmadik fontos, a mi történetünk szempontjából fontos időpont, az a szürkület vége, 18 óra 59. Hogy miért olyan fontos ez? Azért fontos, mert ha ezt a korrekciót nem végezzük el, és megnézzük, hogy az idei évben, 2023-ban, szeptember 8-án, tehát a valós évfordulón, mikor van a napkelte, akkor azt találjuk, hogy 6 óra 15-kor. A napnyugta 19 óra 13-kor. Tehát igen jelentős, közel 1 órás, 50 perc körüli különbséget regisztrálhatunk, ami azért fontos, mert egy viszonylag szűk időkeretben kell megtalálnunk az események követésének az útját. Tehát ez az egyik ilyen kiinduló pontunk. A másik, és erről az elmúlt években sok vita zajlott, hogy hol volt a csata, hol volt ugye Földvár, ugyanis hosszabb ideje a Bolodarics Istvánnak, a csata krónikásának a beszámolója alapján, aki ugye leírja a Igaz történet című művébe, hogy hát a csata ott volt, ahol a Földvár falu állt, ugye ott álltak a janicsárok, ott állították fel a tüzérséget, a törökök. Tehát, hogy egy ilyen földvár keresési történet zajlott az elmúlt 100 évben. Itt van 1977-ben egy tanulmány, itt látjuk fönt Mohácsot, Kölked mellett, az út mellett vannak ilyen sátorjelek, ezek a magyar tábornak a lehetséges helyei, és aztán látunk 4 falut, Nyárádot, Sátorhelyt, Majst és Udvart, és ennek a környezetében keresik hosszabb ideje azokat a helyszíneket, ahol a csata eseményei zajlottak. Ott látunk egy mocsarat az út mellett, egy Törökdom nevű helyet, erről majd még többször szó esik, és ilyen 4 szögeket látunk. Ezek a 4 szögek az 1977-ig felmerült 15 lehetséges földvár hely. Ezóta lett még egy a Majs keleti előterében, és mi magunk is előálltunk egy olyan elmélettel, amely egy 17-et eredményez, tehát most már, ha ma készíteni az Endipoy Márta ezt a térképet, akkor 17 négyszög látszana rajta. Tehát ez a története ennek a földvárnak, és hát itt, ha megnézzük ezt a térképet, ez B. Szabó Jánosnak a Mohácsi csatáról szóló könyvében szerepel, aztán több kiadásban is, de 2006 óta adják ezt ki. Akkor itt látjuk ugyanezeket a falvakat, Sátorhelyet, Majst, Udvart, a bal felső sarokban Nagynyárádot, hogy a manapság a hadtörténészek és a hozzájuk csatlakozva a régészek is valahol itt Majs és Udvar között, Majs keleti előterébe gondolják a csata eseményeit. Erről akik itt vannak, jelentős részben gondolom tudják, hogy folyamatosan vita tárgya. Mi a probléma ezzel a lokalizációval?
Egy műhold képet látunk, ahol látjuk a majsot, az udvart és a sátorhelyet, és hát látjuk ezt a bizonyos mocsárnak a maradványait. Itt látjuk a Mohácsi Nemzeti Emlékhelyet, és hát látjuk, hogy itt kérem szépen egy kultúrpuszta terület, ez jó 250 éve így néz ki, míg a 18. században itt egy Habsburg kézben levő mintagazdaság alakul ki, majd állami gazdaság lesz belőle, manapság a Boly Zrt. Működik erre felé, tehát ilyen hatalmas nagy táblákat látunk. Ezek fikciós leírásokra egyébként tökéletes, mert bárhol be lehet rendezni a csatát, de ugye mi nem regényt írunk, nekünk az a dolgunk, hogy meghatározzuk az események helyszíneit. Ehhez adatokra van szükségünk, olyan adatokra, amelyeket nem könnyű előállítani, mert a szemügylevételezéssel nem derül ki, hogy azok a helyek, helyszínek, földrajzi objektumok, környezeti jellemzők, amelyek a csatával kapcsolatban rögzítésre kerültek 1526-ban, illetve az azt követő években, hogy ezek hol is fordultak elő. Tehát milyen volt az a földrajzi környezet, amelyet a csata résztvevői láttak. Most ehhez, hogy közelebb jussunk, egy modern módszert alkalmaztunk, rekonstruáltuk a mohácsi síkságnak a földrajzi jellemzőit a koraújkorban. Ugye itt jobbra, itt van valahol a Duna, ezek itt a Dunának a kiterjedt árterei, mocsárvilágok, itt nyugatra a síkságtól itt egy dombvidék van, tehát az események ebben a sávban, a mohácsi síkságon zajlottak, és hát itt látjuk, alapvetően a vízrajzot hangsúlyoztuk ezen a rekonstrukción, hogy hát egy olyan vízrajz látszik, ami hát ma ebből semmi nem észlelhető. Itt van ugye ez a Majs környéke, ugye ez van a B-Szabó János féle könyvben is, tehát hogy valahova ide teszi, udvar itt van, Majs itt van, tehát ezen a helyen kell ezt elképzelni, és a sátorhely pedig egy másik nagyobb térség központjaként, hát szintén egy ilyen lehetséges hely. A legtöbben valószínűleg ebből az idézetből ismerik a mohácsi csata helyét, ez a Brodarics Istvánnak a visszaemlékezéseiből származik az idézet. Velünk szemben színházi nézőtér formájára hosszan elnyúló domb húzódott, melyen túl a törökök császára ütötte fel táborát, a dombról kis falucska ereszkedett le, és egy aláj templommal, ennek Földvár neve, ott helyezkedtek el az ellenséges lövegek. Hát akik eddig próbálkoztak a hely lokalizálásával, azok vagy abból indultak ki, hogy Brodarics mit írt a szövegében, tehát hol volt a Földvár. Ugye Brodarics azt is írta, hogy ez a hely, ahol fölállnak a seregek, az a Dunától és Mohástól milyen távolságra van, tehát hogy Mohástól 8, a Dunától 4 kilométerre, tehát pontosan 1 mérföldre, a Mohástól fél mérföldre, kicsit több mint 4 kilométerre a Dunától helyezkedik el, hogy hol van egy domb, amiben bele lehet látni azt a helyzetet, amit Brodarics leírt, illetve egy negyedik lehetőség, hogy a csatának a hadirégészeti lenyomatai alapján határozzuk meg ezt a helyet. Hát van, aki egyikre esküszik, van, aki a másikra. Mi úgy gondoljuk, hogy mindegyik szempontnak meg kell felelni, tehát a különböző jelenségekből egy koherens rendszert kell gyúrni, és ennek alapján lehet jól meghatározni az események helyszínét. Mi nem a Földvár kerestük csak, nem a dombot kerestük csak, és nem csak a hadirégészettel foglalkoztunk, de mindegyikkel foglalkoztunk mi is, hanem egy sokkal komplexebb megközelítéssel próbáltuk feloldani itt ezeket az ellentmondásokat. Itt összefoglaltam itt röviden, hogy mit tudunk a környezeti jellemzőkről, tehát a Mohástól 1 mérföld, kicsit több mint 8 kilométer az ide mutat, a Dunától fél mérföld, kicsit több mint 4 kilométer, az ugye így határozható meg. Az egy ugye ez a csatatér,
A 2-es, ez a Törökdomb. Ugye a Törökdomb, ez az oszmánoknak a győzelmi emlékműve. Ők úgy tudták, hogy így győztek, tehát azért állították oda a győzelmi emlékműveket, úgy tartották számon, hogy a hősi halottaikat, vagy a mártírjaikat, a sehídeket valahova itt temették el, és arra emlékeztet ez az emlékhely. Tehát ez a 2-es, a 3-as az a mély mocsár, amit több beszámoló, de Brodarics is és mások is megemlítenek, amúgy a törökök is. Tehát egy mély mocsár van a csatatér és a Duna között, tehát itt van egy mély mocsár. A 4-es van egy árok, vagy völgy, ez többen kitérnek arra, hogy valahogy keresztbe húzódik egy ilyen képződmény a csatatéren. Ez az 5-ös a maga földvár, erről majd még később visszatérünk itt részleteiben, nem szeretnék erről beszélni, valahol itt kell legyen. A 6-os, ugye ez a színházi nézőtér formájú alacsony domb, ez a sátorhelyi hát. A 7-es az egy érdekes dolog, amiről majd szintén külön fogok beszélni. Itt kell lenni egy ilyen kis útnak, ami nagyon alacsony a kitakarása, ahol ilyen török lovasok vonulnak, és úgy buknak le, hogy ők ott lopakodnak, hogy a Lándzsák hegye megcsillan, és úgy tűnik, hogy ez a dombnak a takarásában próbálnak ők itt fölfelé szivárogni. A 9-es az pedig egy erdő. Ugye azt is tudjuk a forrásokból, hogy a török ágyúk nem csak földvár mellett, hanem egy erdő mellett is állnak, tehát magyarul az ágyúk ott állnak, ahol földvárnál egy erdő van. Ezt tudjuk, hogy volt erdő, hiszen a földváriak ott makoltatták a disznaikat, tehát egy tölgyerdőről van szó. És itt valóban egyébként volt is egy ilyen, megtaláltuk a nyomait. Ez a 8-as, amit itt még kihagytam, ezek pedig olyan magaslati pontok a síkot nyugatról övező terep lépcsőnél, ahonnan jó rálátás nyílik a síkra, hiszen vannak beszámolók, hogy a török felderítők rálátnak a magyar hadseregnek az állásaira. Ugye még nem voltak drónok és repülőgépek se, tehát itt csak valamilyen magaslat segített, és itt vannak is ilyen 20-40 méter magas kiemelkedések, amelyek ezt a rálátást valóban biztosítják. Tehát mi így tudtuk összerakni egy koherens rendszerben azokat a környezeti jellemzőket, amelyek alapján a csatateret meg lehet határozni. Ez azt mutatja, hogy nem Majsnál, hanem ezek itt Sátorhelynál állnak össze. Most ebből nyilván azoknak van különös jelentősége, amiket ma is szabad szemmel is lehet látni. Itt van például ez a dombor modell, ugye itt látjuk, ez az 1-es a Sátorhely, a 2-es a Nemzeti Emlékhely a tömegsírokkal, 3-as az emlegetett Törökdomb. Ugye itt van ez a mocsár, és ezek a kis nyilak azt mutatják, hogy van itt egy árok, és a mellette levő műholdképen ugyanezeket látjuk, tehát Sátorhelyet, a Nemzeti Emlékhelyet, Törökdombot, a mocsarat, és itt ugyancsak látszik kirajzolódni az ároknak a vonala, tehát van egy ilyen árok vagy völgy, amiről beszámolnak a források. Brodarics is, cserésztvevő is, és úgy gondoljuk, hogy a törökök is rácsodálkoznak egy ilyen képződményre. Most erre kukkantsunk rá, ennek elég különös jelentősége van. Itt van a Törökdomb, itt van Sátorhely, itt a Nemzeti Emlékhely, és hát itt gondolom önök is látják, szépen kirajzolódik ez a bizonyos völgy vagy árok, ez egy hosszanti mélyedés a síkon. Itt látunk 3 keresztmetszetet, itt és itt. Itt van a szélessége, mélysége, tehát látszik, hogy egy ilyen nem túl mély, ezek ilyen méter mély, tehát 1 méter mélységű körülbelül ennek a mai tehát állapota. Egykor nyilván sokkal mélyebb volt, az az oka, hogy 250 éve művelik ezt a területet, és hát az erózió feltöltötte. Holott a csata idején a beszámolók szerint, például Brodarics szerint is lovas csapatok gyülekeztek össze fedezéket keresve ebben az árokban. Ilyen 50-70 méter széles ez a szakasza, de helyenként ennél is szélesebb lehetett. Tehát ugye van egy mocsarunk, amiről tudunk, ezt szabad szemmel lehetett ugye megállapítani, ma is ennek a maradványai látszanak, van egy árkunk, és van még egy harmadik, ezek a tömegsírok, ezek ugye
Az első kettő természeti, a harmadik az antropogén. Itt látjuk, hogy ez egy ilyen sarló vagy kifli alakú képződmény. Már a feltáráskor is felmerült, hogy ezek nem tömegsírnak készültek. 2 ilyen van egyébként, az 5-ből 2 ilyen sarló alakú, hanem hát ugye ezek a kúp, vagy az ék az ilyen délnyugat irányba mutat. Ugye mutatom még ezt, hogy itt van az északi irány, tehát errefelé néznek ezek az ék alakú árkok. Ezek kérem szépen tüzelőállások, ágyúállások, és akik kimélyítették őket, azok arra számítottak, hogy valaki majd innen fog támadni, arra felé kell lőni. Hogy a korszakban készítettek ilyeneket, tudjuk, ez például Arad-ostrománál, itt is vannak ezek a kis kifli alakú tüzelőállások, nyilván stilizáltak, de mutatják a szokást. Na, tehát az alapokat már tudjuk. Most nézzük a csata napját. A törökök keltek korábban, 1526. augusztus 29-én, a hajnali ima után indul meg az oszmán hadsereg Földvár térségébe, elől a ruméliai csapatok haladnak, majd később indulnak el a szultán csapatai, az udvari erőkkel és az anatóliaiakkal. Napkelte, ahogy elhangzott, 5 óra 31-kor volt. A keresztény sereg az a táborából olyan 1,5-2 óra alatt vonult fel a csatatérrel, kevéssel napkelte után, ahol ilyen díszszemlét tartanak, ugye 3 nappal korábban már volt egy ilyen szemle, akkor meghatározták, hogy ki hol álljon majd a csata idején. Tehát itt megismétlik ezt a szemlét, buzító beszédek hangzanak el a hadsereghez, a király is megmutatja magát, ez egy fontos lelkesítő elem volt, és elkezdenek várakozni, hogy majd csata lesz. Az oszmánok vonulnak föl a csatatérre. Most az oszmán sereg más napokon, amikor vonult, olyan 22-24 kilométert tett meg egy nap. Most itt ezen a területen ezt a 12-14 kilométert, ezt olyan kevesebb, olyan 7 óra, nagyjából olyan 7 órányi, vagy esetleg egy icipicivel hosszabb, mint 7 óra alatt tette meg, legalábbis a sereg eleje. Nyilván a többiek később indultak, ők is ugyanennyit meneteltek, csak nyilván később értek oda. Tehát nagyjából óránként 2 kilométerre voltak képesek, és itt is ezt a felvonulási sebességet látjuk. Van egy érdekesség, tehát, hogy Báli bég, akinek fontos szerepe volt a hadjárat megszervezésében, és tulajdonképpen annak a lobbinak is egy fontos szereplője, hogy legyen egyáltalán ez a hadjárat. Ő vezeti az elővédet, és egy ilyen 5-7 ezres lovas csapattal vonul előre. És úgy tűnik, hogy ezek a lovas csapatok Géta monostoránál tehát egy másik úton haladnak tovább, a fősereg megy tovább a síkra a régi hadiúton. Itt mutatom a környezeti jellemzőket, itt van a Duna, itt vannak a Dunai ártér, ez ugye vízzel van teli egy mocsárvilág, ugye itt vannak ezek a dombvidék, tehát ezen kell ide valahogy följutni a csatatér közelébe, valahogy Majs és Udvar közé. Tehát itt vonulnak föl, és itt Gétánál, amit a térképen, egy 1700-as térképet látunk, egy Ketu néven szerepel, de ez Géta település. Itt látunk egy épületet, ugye egy rom templomot, egy kolostor romot, ez amit törökül Bozuk Kiliszének mondanak, Buziglica-nak a névadója. Itt válnak el, és a térképen látjuk is, a török idők végén készül a térkép, hogy hát az eszék felől az út Mohács felé ugye itt vezet, illetve majd itt szórodnak szét a csapatok, hogy elfoglalják a helyüket, illetve hát a báliék ezen a másik úton, Merse, Majs irányába vonulnak a terep lépcsőn. Miért vonulnak arra felé? Hát amiért a 8-as pontot jelöltünk néhány helyet. Ezek a kilátó pontok, tehát az ő dolguk volt a felderítést, olyan magaslati helyeket kerestek, ahonnan rá lehet látni a csatatérre. Tehát mindeközben a magyar sereg hadrendben áll és várakozik.
A török sereg eleje pedig dél körül ér Földvár térségébe, és hát miután a tanácskozásról van adatunk, hát tudjuk, hogy Báli is visszatér a kitérő után a fősereghez. Itt tartanak valamikor 12:30 és 14:30 között, de inkább ilyen 1 óra fele, 1-2 óra között egy haditanácsot, és ott Báli hatására, vagy hát a Báli tanácsai úgy döntenek, hogy ma mégse lesz csata. Tehát, hogy 29-én nem lesz csata, vagy másnap hajnalban ütköznek meg, verjenek tábort, megkezdelik a szultáni sátornak a felállítását is. Az ok, amiért úgy tűnik, hogy nem akarnak megütközni, hogy Báli úgy ítéli meg, hogy ez a hely nem igazán alkalmas arra, hogy itt mondjuk úgy menetből legázolják ezt a magyar hadsereget, hiszen a sereg úgy áll föl, hogy egyik szárnya erre a mély mocsárra támaszkodik, be vannak ásva, és a másik, tehát a nyugati oldalán pedig szintén van egy vizenyős, mocsaras térség, a Borza-pataknak az ártere. Egy ilyen szűk, csőszerű folyosóba kellene harcolni, ahol a török túlerő nagyon nehezen tudna érvényesülni. Ráadásul itt még nincs is túlerő, hiszen ez a ruméliai sereg, ami itt megérkezik, ez körülbelül a magyar sereggel egyenlő létszámú, tehát olyan hasonló erejű seregnek gondolják. Tehát, hogy abban maradnak, hogy nem lesz csata, várjuk meg a többieket, ugye az a teljes oszmán sereg egy 80 000-es sereg, és majd ezzel a túlerővel fognak támadni másnap. Kevéssel, de még egy dolgot eldöntenek egyébként, tehát az, hogy a Bálit kiküldik nyugatra, hogy foglaljon el egy olyan pozíciót, hogy ha majd lesz a csata, vagy kitörnek a harcok, akkor beavatkozzon a harcokba, esetleg majd hátba támadja, átkarolja a magyar erőket. Tehát kevéssel 3 óra előtt a magyarok felfedeznek egy török lovascsapatot, amelyet a Lándzsák hegyei árulnak el. Ezért azt a lovascsapatot, amit Ráskai Gáspár vezet, ez az a lovascsapat, aminek a királyt kellett volna a csata idején védeni. Ezt küldik ki felderítésre, és hogy esetleg feltartóztassák, vagy visszanyomják a törököket. Hát a török varázsokból tudjuk, hogy ez a bizonyos lovas csapat, ez a Báli bégnek a lovassága, akik hát így a sátorhelyi hát takarásában próbálják meg ezt a bizonyos pozíciót felvenni. Hát nekünk ez egy nagyszerű lehetőséget biztosított. Itt a Gyenizse Péter kollégánk csinált egy térinformatikai bravúrt, a csillogó Lándzsa hegyeket, hogy honnan lehet látni a magyar hadrend középső részéről, tehát valahol itt feltételezzük az árok mögött a magyar centrumot, valahol a király közelében lovon ül a Prodarics, és nagyjából a szemmagasságát úgy 2,5 méterre tettük, és hogy innen melyik területek felelnek meg annak, hogyha egy lovas csapat vonul, ugye szintén tehát a fejük magassága olyan 2,5 méter magasan van, a kezükben lándzsa van, tehát ebből fakadóan a Lándzsa hegyek 3-4 méter magasba lehetnek, ez hol fordulhat elő, és egyetlen ilyen helyen fordulhatnak elő, itt a sátorhelyi hát mögött, a Borza-patak mellett, a sátorhelyi hát takarásában, tehát itt csillanhatnak meg ezek a Lándzsa hegyek. Tehát a láthatóságot és a kitakarást egy modern térinformatikai módszerrel így lehetett alkalmazni ennek a kérdésnek a megoldására. Most így lassan kiderül, hogy ki hol tartózkodott így a csata előtt. A táborokról még nem szóltam. Ugye Brodar is annyit mond a királyi táborról, hogy Mohács alatt van fél mérfölddel, tehát ez kb. 4 kilométert jelent, tehát ez olyan Kölkedtől nyugatra. Emlékszünk az Ernépolyi Márta ábrájára, ugye ő is ide tett ezeket a sátor alakú jeleket. Tehát
4 kilométer az 4 kilométer, tehát most kicsit több, kicsit kevesebb, de nagyjából itt van. Szerencsére nem csak Brodarics van, hanem vannak más forrásaink, például az Véliusnak az 1530 körül született forrása, ami nagyon képletes képet, nagyon meggyőző képet ad, és képszerűen mutatja be, hogy hogyan nézett ki ez a táborozási helyszín. A királyi tábor helyéül a mocsár mellett, ez a mocsár melletti sík és nyílt mezőt jelölték ki. Az enyhén emelkedő domb, tehát ez a sátorhely hát, az enyhén emelkedő domb megakadályozta, hogy lássák az ellenség táborát. A törökök táborát pedig szemközt a hegy lábánál verték föl. Hát a hegynek ezt a síksági tereplépcsőt tekintették, és még azt is megtudjuk a szövegből egyébként, hogy ez olyan 2 olasz mérföldre van, tehát hogy itt ez 2 olasz mérföld, ez olyan nagyjából 4 kilométer, éppen stimmel is egyébként, tehát ide tudjuk tenni a török tábort, tehát valahol Majs és udvar közé. Tehát itt verik fel a tábort, és hát azért nem lehet látni, mert már hogy innen azért nem lehet látni, mert itt ez a hát, ez kitakarja a török vonalakat. Hogyan néz ki ez a lépcső? Gondolom itt vannak a helybéliek, már úgy értem, hogy nagynyárádiak, mohácsiak, sátorhelyiek, akik ismerik a helyet. Ez Majs és Nagynyárát között van. Itt van egy nagy tereplépcső, inkább azoknak érdekes, akik nem járatosak a helyi topográfiába, tehát így néz ki ez a jelentős szintkülönbség, ez egy ilyen 30-40 méter magas kimagasodás, amiről beszélünk. 15 óra körül hát világossá válik, hogy ha a törökökön múlik, nem lesz csata. Ők meg ott állnak már reggel óta a melegben, a napsütésben, és vita kezdődik, hogy induljon-e a támadás. A vezetők egy része inkább táborba szállna, tehát amellett érvelnek, hogy hát a török sem akar harcolni, akkor mi miért akarunk, vonuljunk vissza a táborba, majd holnap harcolunk. Tomori és a társa, Szapolyai György meggyőzi a királyt, hogy addig támadjanak, amíg nincsen jelen az egész oszmán sereg. Azért ez a vita ez elhúzódik egy darabig, de aztán a döntés megszületik, és a magyar nehéz lovasság fölfejlődik a támadáshoz. Erre azért van szükség egy kis átmozgatásra, mert ők arra készültek, hogy a törökök fognak támadni, és majd ők visszatámadnak. Tehát ennek megfelelően kicsit át kellett csoportosítani az erőket. Ezt nyilván a törökök figyelték, és az eddig takarásban maradt ruméliai sereg is láthatóvá válik, ugyanis hát a keresztény mozgásra ők is felvonulnak, ugye átjönnek ezeken a átkelőhelyeken, ugye forrásban nyiladéknak nevezik őket, tehát ugye ebbe a galéria erdőbe, ami a patakot övezi, ebbe vágnak, itt megritkítják a fákat, tehát ezek tűnnek ilyen nyiladéknak, azokon kelnek át, és láthatóvá válik a sereg. A csata 16 órakor, tehát ez benne van a szövegben, 4 órakor indul a csata, ezen nem nagyon kell gondolkodnunk. Egy lovassági támadással indul, ez a Batthyány által vezetett jobbszárny. Onnan indul a roham, körülbelül nem egészen 2 kilométer van a két sereg között, talán 1700-1800 méterre gondolunk. Ennyit kell megtenni, hát ugye sietnek, hogy a vértesek sietni tudnak, tehát inkább ügetnek, mint vágtatnak, de egy tömbbe félelmetes rohamot indítanak, és hát a ruméliai sereg ágyúsora előtt álló, hát itt könnyű lovasságról van szó, itt megfutamodik, most hogy azért, mert tényleg megverik, vagy azért, mert egyébként a szokásos eljárását követi és cselt vet, ezt most nem tudjuk, ezt nem lehet egyértelműen eldönteni, de a támadóknak az az élménye, hogy úristen, sikerült. És elindítanak egy második hullámot, második támadó hullámot, ez kb. Egy jó negyed óra, 20 perc múlva. Ebben már maga Brodarics is részt vesz. Abban a káoszban ott nem teljesen világos, hogy mi történik. A felálló oszmán csapatok oldalról szekerek védik a harcrendet, és úgy tűnik, hogy ott valami zsákmányolásba kezdenek a támadók legalább részben. Hogy ennek milyen
szerepe volt itt a sikertelenségben, ezt nem lehet eldönteni, de annyi bizonyos, hogy ezt a rohamot, illetve ezt a műveletet a ruméliai sereghez tartozó kb. 2000 janicsár az, ami megállítja, mégpedig úgy, hogy puskatüzet zúdít a támadókra, ezek sort tüzelnek, tehát több sorban állnak egymás után, és amíg az egyik lő, a másik tölti a puskát, megtörik tehát a támadó tömböt, majd az oszmán lovasság körbekeríti, kézitusába legyőzi a számbelileg jóval kisebb támadókat. Azon, hogy pontosan miben gondolkodtak a törökök, nem kell sokat gondolkodnunk, mert ezekben a ezt megelőző évtizedekben több nagy mezei csatát megnyer az oszmán hadsereg. Éppen Fodor Pál hívta föl a figyelmet, hogy a mohácsi csatának a leírása az pont olyan, mint a csaldiráni, 1514-es csaldiráni csata, ahol a szafavidek ellen aratnak győzelmet, és a két másik nagy csata, amit a mamelukok ellen vívnak meg az oszmánok, ott is ugyanaz a harcrend, ez az úgynevezett tabur-dzsengi harcrend, tehát ők ezt gyakorolták be, erre voltak jók, és hogyha valaki ezt, és ha jól vitelezték ki, és ők jól vitelezték ki, akkor ez egy nagyon hatékony megoldás volt. Itt az a mohácsi csatáról készült török miniatúrát láthatunk, úgy néz ki ez a tabur-dzsengi, ugye ez aztán németül Wagenburg, magyarul meg Szekérvár. Egyébként úgy tartják, hogy a balkáni háborúban a magyaroktól lesik el a törökök ezt a harcrendet, ugye meg a huszitáktól. Tehát ez úgy nézett ki, hogy elől ágyuk állnak, ezeket láncokkal kötik össze, mögöttük állnak ez a több sorban a janicsárok, és mögöttük pedig a lovasság. Itt ebben az esetben feltehetőleg Ibrahim nagyvezír, a ruméliai seregnek a parancsnoka áll, ugye az oldalakat pedig szekerek védik, tehát ez a tabur-dzsengi harcrend, és maga a kivitelezésen múlik a siker. Ha jól manővereznek a lovascsapatok, akkor úgy alakítják a csatának a dinamikáját, hogy a támadókat az ágyútűz, illetve a janicsároknak a puskái elé vezetik, és ahol már csak annyi a dolguk, hogy igen hatékonyan lőjenek, és hát az eredmény sajnos itt sem maradt el. Tehát ez a tabur-dzsengi. Időközben, ugye, miközben tehát a magyar jobbszárny két támadása zajlik, ugye hát a várakozás, a vitatkozás, hogy ne támadjunk, vagy táborba szálljunk, támadjunk, tehát ugye ott eltelik kb. Egy óra. Megérkeznek az újabb török csapatok is a csatamezőre, a szultán az anatóliai csapatokkal és az udvari katonassággal, és hát elfoglalják a szokásos pozíciójukat, ezt mindjárt megmutatom, hogy néz ki. És mellette egy harmadik helyszínen pedig a báli bég, a már emlegetett báli szendrői bégnek a válogatott lovascsapata feldúlja a keresztény tábort, és lemészárolja az ott tartózkodó mintegy 2000 katonát és a civileket is. Tehát ez történik a más helyszíneken. Most tehát így néz ki az oszmán hadrend, tehát itt van bal szárnyon a ruméliai haderő, ahol szokott lenni, itt van jobb szárnyon az anatóliai haderő, ez leginkább lovasokból, a lovas szpáhikból áll, és itt középen pedig a szultáni hadtest, a tüzérséggel, a janicsárokkal és a kb. 5000 főnyi elit lovaskatonával, meg hát a szultánnal nyilván. Ugye így megérkeznek, és hát rövidesen az oszmán létszám fölénye az érvényre jut. Miután a jobb szárnynak a támadása összeomlik, elindul egy újabb támadás, a magyar sereg egy újabb támadást elindít, ezúttal az anatóliai sereg ellen, tehát ez, amit, ahogy mondtam, a mocsár mellett, tehát a síknak a keleti oldalán áll fel,
És hát, hogy itt is, hogy mi történik, tehát hogy ez cselt vetettek, és azért, vagy tényleg megverték őket, ez nem teljesen világos, de hasonlóan, mint a másik szárnyon, itt is a lovasság megfutamodik. Én inkább arra hajlanék, hogy ez egy valós vereség volt, ugyanis a magyar forrásokban is és a török forrásokban is megemlítik, hogy a támadóék eljut egészen a szultán közelébe, tehát ilyen néhány méterre megközelítik a támadók. Tehát, hogyha ez mind a két fél megállapítja, akkor valószínűleg igaz, és az semmiképpen nem nevezhető nagy cselnek, hogy kockáztatják a szultán életét. Úgyhogy inkább arra hajlanánk, hogy itt valóban megverik az anatóliai lovasokat, de a végeredmény itt se fog különbözni, tehát a menekülő anatóliai lovasok úgy manővereznek, hogy a támadó keresztény csapatok az ágyús, tehát a török tüzérség, illetve a janicsárok puskái elé kerül. Szembe a másik szárnnyal, ahol az ágyúknak túl nagy szerepe nem volt, sem a kereszténynek, sem a töröknek. A keresztényeknek elég kevés ágyúja volt, ugye 50-60 ágyút, ha ki tudtak állítani, ezek is elég kis kaliberűek voltak, ahogyan a források megemlítik, valószínűleg el sem érték a török vonalakat, ezek az ágyúk. A török tüzérség az jóval nagyobb volt, egy 150 ágyú, de azt pedig olyan magasra irányozták a források szerint, hogy szintén nem okozott kárt a támadókba, de itt nem ez történt. Tehát ezek talán profibbak voltak, vagy szerencséjük volt. A lényeg az, hogy itt olyan borzalmas beszámolókat olvashatunk, hogy az ágyúk embereket tépnek szét, és lovak testrészei repkednek, tehát hogy borzasztó képeket olvashatunk. És a janicsárok itt is ugyanúgy, ahogyan a másik szárnyon sortüzeket zúdítanak a támadókra, és a beszámolók szerint több ezer ember hal meg a sortüzek nyomán. Ez kb. 5 óra, valamikor 5 óra után következik be. A front hullámzik, a keresztény csapatok közül itt bevetik a gyalogságot is, ez a másik szárnyon, ennek nincsen semmi nyoma, hogy a gyalogságot elindították volna, de itt a bal szárnyon, tehát a mocsár mellett álló anatóliai csapatok ellen bevetik a gyalogságot is, tehát itt ők kezdenek először futni, majd a lovasság egy része is menekülni kezd. Egyébként majd Borodalics is ekkor fejezi be a maga részéről a csatát. Ugye ő azt mondja, hogy 1,5 óráig tartott a csata, tehát a 4-kor kezdődött, 1,5 óra az fél 6-kor van, tehát ő kb. Ilyen fél 6 környékén kezd el menekülni, átvágtat a már feldúlt táboron, ahol a tábor őrei, meg az ott tartózkodó civileket már megölték a Bálinak az emberei. A sereg egy másik része, a lovasság egy másik része az tartja magát, ilyen vissza-vissza vonul ebbe a száraz folyóvölgybe, nagy árokba, ki hogy nevezi, ez némi fedezéket nyújt, és újabb támadó hullámokat próbálnak szervezni. Ebben a király is részt vesz, tehát kiveszi a részét ebből a csapatoknak a megszervezéséből, és hát a szultáni hadinapló szerint olyan 2 órás a csatának az időtartama, tehát 6 óra körül, 6 óra 4-7 fele lehet majd ennek vége. De még a végjáték, ami elég szörnyűre sikerült, itt látunk egy képet, a mohácsi csatáról több ilyen ábrázolás is született a korban, ez például 1559-ben Augsburgban. Nyilván nem fotóról van szó, úgyhogy a környezet is fiktív, meg az események is, viszont a közhelyeket bemutatja, például az, hogy hogyan állnak föl a gyalogosok, és ez egy érdekes apropó, hiszen a zsoldos gyalogság, ugye vannak csehek, morvák, lengyelek, németek, a keresztény seregben egy ilyen 6-8 ezer
fő körül, tehát ők egy négyszögbe állnak össze, és próbálnak védekezni, egyébként nem is sikertelenül, a török lovasság nem bír velük. Ez valahol ott a csatatérnek a keleti oldalán, nem messze a mocsártól, tehát ott történhetett. Úgyhogy miután a spáhik nem tudják őket legyőzni, ezért kivezénylik ellenük a janicsárokat, akik a puskájukkal tehát megbontják a soraikat, menekülni kezdenek, és a lovasság pedig, tehát a spáhi lovasság pedig felmorzsolja őket. Szinte mindegy szálig ott vesznek. A feljegyzések szerint olyanok menekülnek meg, akik valahogy lovat tudnak szerezni, és akkor valahogy elmenekülnek. A csata valamikor 18 óra körül ér véget, 18 óra és 4:45 között. A király is menekülni kezd. Miután az ő tevékenysége a beszámolók szerint itt az árok, vagy ez a nagy mocsár mellett álló árok völgyben a támadó hullámoknak a megszervezése, ami az utolsó, amit erről tudunk. Ezért azt gondoljuk, hogy valahonnan onnan indult el. Ez az a hely, ahol aztán szerencsétlenül vízbe fullad, az innen 11 kilométerre van. Ez egy ilyen 35-45 perc lovaglással lehet elérni. Ugye itt nem versenyparipákról van szó, hanem ilyen páncélos lovasokat hordozni képes zömökebb lovakról. A hozzáértők azt mondják, hogy inkább a mai muraközi lovakhoz voltak ezek egy kicsit hasonlatosabbak, tehát nem egy vágtázó angol telivérekre kell gondolni, hanem egy inkább ilyen szívósabb, erősebb és lassúbb lovakra, de nyilván ügetni azt ezek a lovak tudtak. Tehát úgy számoljuk, hogy 35-45 perc, mondjuk, hogy 40 perc alatt jutott el ahhoz a helyhez, ahol aztán majd az életét veszti. Ezt még onnan gondoljuk, hogy ez így volt, mert ugye az elején az időpontnál hangsúlyoztam, hogy 3 időpontnak van jelentősége, a napkeltének 15 vagy 5 óra 31-nek, a napnyugtának 18 óra 23-nak, ami itt szerepel, és a szürkület végének, ami 18 óra 59-kor volt. Ráadásul ugye hát tudjuk, hogy a csata végén beborul az ég, és egy nagy vihar tör ki, tehát az égbolt fedett, tehát borult, a látótávolság rendkívül módon lecsökken, rövidesen. Tehát miután a király haláláról szóló beszámolók alapján a láthatóság még biztosított volt, ezért mi úgy gondoljuk, hogy valamikor 7 óra előtt történt, tehát olyan mondjuk 3-7 és 7 óra között kellett legyen ennek a szerencsétlenségnek, majd a király halálának történnie. Mindenki menekül, amerre lát. A szultáni csapatok azok a helyükön maradnak, éppen a rossz láthatóság miatt, és azért, mert hogy újabb és újabb makacs támadások érik ezeket a török erőket, ők így nem hiszik el, hogy vége van a csatának, és ott állnak még, és a szultán is ott marad a csatatéren. Egyes lovas csapatok, az akindzsik, azok folytatják az üldözést, de a többiek nem biztosak benne, hogy vége a csatának, és a sötétség, a szakadó eső, a nagyon-nagyon lecsökkent látótávolság miatt biztos ott állnak még harckészen. A király halálának a helyéről itt csak nagyon röviden annyit említenék meg, hogy ugye van itt erről is van, mint mindenről, erről is van vita, hogy hol halt meg a király. Egyébként egy néhány 100 méteres sugarú körön belül helyezi el mindenki, csak valamiért nagyon fontossá vált, hogy éppen pontosan hol volt ez a lovas baleset. Most így ennek a területnek, ahol a Csele torkolata alatt, amit látjuk itt a dombor modelljét, van egy érdekes sajátossága, ez pedig az, hogy ma már ez egy jócskán, az emberi jócskán átalakította ezt a környezetet, de akkoriban elég nehézkes volt lejutni a Duna partjára. Viszont itt volt egy olyan hely, amit Dolinának neveztek a helybéliek, egy ilyen száraz patak meder, ahol a pásztorok le tudták hajtani az állatokat, hogy itassanak.
a sereg katonái, akik ugye Budáról jönnek a Mohácsra, ugye azok is itt vonulnak el. A tisztek ugye tisztában kellett, hogy legyenek, hogy ennek a sok ezer embernek, sok tízezer állatnak a vízellátását hogyan lehet biztosítani. Tehát minden víznyerő helynek, minden itatóhelynek volt értéke, és nem volt olyan nagyon sok ilyen itatóhely. Itt ilyen végig löszfal van, a löszfalban vannak természetesen lejáratok, de nem túl sok, ez az egyik ilyen. Itt van egy lejárat a partra, és majd 6 héttel később, amikor megtalálják a király holttestét, október közepén, akkor a beszámoló arra is kitér, hogy nem csak a király holttestét, meg az embereinek a holttestét találják meg, hanem nagyon sok más holttestet is. Tehát nem csak a király menekült erre, hanem nagyon sokan mások is erre menekültek, mégpedig abból a megfontolásból, hogy egérutat nyerjenek, minél több akadály legyen a török üldöző lovascsapatok és közöttük, és ez az átkelő hely ebben segíthetett volna. Tehát itt van a lejárat, és valahol a király itt ezen a helyen hal bele, vagy fullad bele nem egyszerűen csak a vízbe, hanem az iszapba is. És akkor majd innen kerül elő jóval később. Tehát ez történik, tehát még ez az eset még a polgári szürkület beállása, vagy hát a szürkület végére, a sötétség beállta előtt megtörténik, és a síkság különböző területein török lovascsapatok portyáznak, gyújtogatnak, fosztogatnak. Részben tudjuk, hogy átkelnek a Mohácsi szigetre is, erről is van beszámoló, ennek is vannak nyomai. A törökök pedig miután meggyőződnek arról, hogy újabb támadásra nem kell számítani, ők is hát visszavonulnak, a szultán éjfélkor a sátrába megy, aminek a helyét már mutattam. Tehát itt ez a csata napjának a történéseit, tehát így lehetett rekonstruálni. A nap mérlege. Hát ugye Magyarországon katasztrofális vereség, legalább 16-18 ezer főnyi veszteség, 1500 hadifoglyot ejtenek, részben a lovasság, részben a gyalogság köréből. Ezeket augusztus 31-én kivégzik, és hát nem csak a király hal meg, hanem mindkét fővezér, ugye Tomori még a harctéren esik el a fejét, kitűzik, vagy egy lándzsára szúrva bemutatják a szultáni sátor előtt. A Szapolyai György pedig a másik fővezér, ő pedig valahol a Mohácsi Dunaparton menekülés közben vízbe esik, egy hajóra próbál fölkerülni, de nem sikerül, beleesik a Dunába, és ott vízbe fullad ő is. Akik kikélik túl a csatát a magyar seregből, úgy tűnik, hogy a magyar gyalogos íjászok, tudjuk, hogy kb. 2000 íjász jön a Dráva mentéről, ők valószínűleg megússzák. Egyrészt nem úgy harcolnak, mint a nyugati zsoldos gyalogság, tehát nem ez a négyszögbe állva, stb. Tehát ők meg ismerik a környezetet, tehát ők azok, akik a gyalogságból még leginkább vélhetően meg tudtak menekülni. A naszádosok, nekik nincs veszteségük, és a könnyű lovasság zöme is megmenekül. A legsúlyosabb veszteséget a gyalogságon túl a nehéz lovasság és a tüzérség szenvedi el. A török győzelem nagy mértékét mutatja, hogy viszonylag nagyon kevés a veszteségük, összesen nagyjából 1500 főre tehető, nyilván voltak még sebesültek is, de ennyi a halottaknak a száma. Óriási a zsákmány, amiből például Szarajevó belvárosa épül, vagy hát ebből finanszírozzák, és a törökök akadálytalanul vonulhatnak tovább Budára, majd a zsákmánnyal haza. Most van itt az előadás vége felé, van néhány olyan kérdés, amelyről vita zajlik a mohácsi csata kapcsán. Az első, hogy ugye a bevezetőben említettem már, hogy hát a hadtörténészek, régészek leginkább a majsi lelőhelyet gondolják a csata helyének. Most erről mit
tudunk mondani. De nyilván, hogyha ez a rekonstrukció, ha ezek az adatok helyesek, ha ez a rekonstrukció helyes, akkor nyilván a ma is nem helyes, de szerencsére tudunk egy ellenpróbát tenni, ugyanis a Majs melletti sík, tehát ez a Majstól keletre lévő sík, ez a majsi hordalékkúp, erről szerencsére közvetlenül Mohács előttről van egy remek forrásuk, ez egy határjárás, egy jogi dokumentum, ami Merse falu birtokának a határait járja meg, és ennek az egyik olyan szakasza, amelyet a dokumentum tartalmaz, az pont ez a terület, ahol a kutatás zajlik, a Majs katolikus templomától kelet felé, és ez úgy írja le ezt a tájat, hogy kelet felé haladva előbb vadkörtefák vannak, majd aztán egy hosszan erdőt mond, aztán ligetes, vizenyős, mocsaras térséget, ahogyan a Borzához közeledünk, majd a Borzató völgyét érjük el. Tehát ezt mondja, ez a nyugat-keleti keresztmetszete ennek a síknak. És ez azért érdekes számunkra, mert a Brodaricsi leírás az világosan fogalmaz. A hellyel kapcsolatban egy száraz síkságról van szó, ahol nincs erdő, nincs egy bokor, és nincs semmi víz. Tehát ez a leírás az egy ellenpróbaként bizonyítja, hogy a majsi területnek a jellemzői nem felelnek meg a csata forrásokban megjelenő képének. Egyébként a térkép, amit itt mutatok, ez még pont azt megelőző időszakot mutatja, hogy ez a mai állapot, amit ma láthatunk, kialakult volna. 1838, mielőtt megépülnek azok a csatornák, amelyek ezeket a vizenyős térségeket, mocsarakat levezetik. Itt látjuk, ezek berek, ezek ilyen vizenyős, facsoportos területek, itt még tó is van, itt erdő maradványait olvashatjuk. Nem a Brodaricsi kép, és nem az észszerű, nem az a hely, ahova egy nehéz lovassági támadást elterveznek a csata, tehát a hadseregnek a vezetői. A másik, ugye ez a hadirégészeti megközelítés, ugye a mohácsi csata leletei, azt is megnéztük, hogy mennyiben köthetők 1526-hoz. Azok a adatok, amiről én itt most beszélek, ezek rövidesen meg fognak jelenni egy új könyvünkben, amit Fodor Pállal és más kollégákkal együtt publikálunk. Nyilván nagyon sok adat van bennük, ezekre én most itt nem tudok ebben a szűk időkeretben kitérni. Megvizsgáltuk az egyik fejezetben az összes olyan régészeti leletet, hadirégészeti leletet, amelyek szerepelnek a mohácsi csatáról szóló irodalmakban, tehát amelyben azzal érvelnek, hogy valami valahol történt, és annak az a bizonyítéka, hogy itt és itt előkerült valami. Most hát azt kell mondjam önöknek, hogy ezek az adatokkal nagyon sok gond van. A torta diagramban a zöld az, ami a mohácsi csatához kapcsolható konfirmált lelet. Ez nem azt jelenti, hogy ez teljesen biztosan mind mohácsi csatához kapcsolódó, csak ott miután mi nem a régészeti anyagot, hanem a dokumentációját vizsgáltuk meg, tehát még ezekben is van bizonytalanság, mondjuk úgy, hogy ez egy ilyen jóindulatú feltételezés, hogy ezek valóban a mohácsi csatához kapcsolnak, de ez is csak az összes leletnek a 42,3%. Az összes többi, hát arra azt kéne mondanom, hogy mai tudománymódszertani szempontból tudományos vizsgálat céljára alkalmatlanok. Mert hogy miért? Egy részükről kiderült, hogy nem létezik. Soha nem is létezett. Valaki állította, hogy van, és aztán utána előbb-utóbb aki beismeri, hogy ja, hát tulajdonképpen ez nem is, ilyen lelet nincs is. Tehát ez egy elég komoly csoport. Aztán vannak olyan leletek, amelyekre hivatkoznak mohácsi csatás leletként, csak egy idő után megnézi valaki, és akkor rájön, hogy hát ez nem is az a korszak, hanem ez későbbi, vagy korábbi. Aztán van olyan, hogy civil személy bejelenti, hogy hát valahol talált valamit valamikor,
megnéz, hogy persze ez is a mohácsi csatához kapcsolódik, csak aztán kiderül, hogy már nem tudja, hogy mikor találta meg, nem tudja, hogy hol találta meg, bejelenti, hogy hol találta meg, milyen körülmények között kiszállnak, megvizsgálják, kiderül, hogy azok a körülmények nem állnak föl, akkor eszébe, hogy ja, nem is ott találtam, hanem valahol máshol. Tehát ez a nem tudjuk, hogy igazából ezek a leletek, amik egyébként nem is olyan nagy számúak, ezek honnan kerültek elő. Tehát rettenetes nagy mennyiségű bizonytalan hátterű lelet van, és hát azt már párszor elmondtuk korábbi években is, hogy a mohácsi síkon mindenki a mohácsi csatának a leleteit véli, hogy ott azok kerülnek elő, de 1526 és 1704 között itt 9 katonai összecsapás zajlott, számtalan táborozás zajlott. Tehát az, hogy valaki egy leletet talál a mohácsi síkon, koraújkorit, tehát annak egy nagyon pici esélye van, hogy a mohácsi csatához fog kapcsolódni. Nézzük akkor ennek meg nézzük meg, itt vannak ugye ezek a színek, a zöld a biztos, hát időzőjelben biztos, tehát arra sem vennék azért mérget, de a dokumentáció alapján komolyan vehető kutató megtalálta, megvizsgálta, laborba vitte, azt mondták, hogy rendben van, tehát erről beszélünk, hogy elhisszük, hogy a kutató mit mondott. Tehát itt azt látjuk a csatatérre vetítve ezeket a leleteket, a lelőhelyeket, hogy hát a zöldek azok itt vannak-e. Itt vannak a zöldek, Sátorhelytől alapvetően keletre, és itt Majs környékén itt van kamulelet, nem létező lelet, bizonytalan, máskorú, és egyetlen egy van, ami zöld. Ez viszont kifejezetten érdekes, mert ezt a régész találta, ásatás során megvizsgálta, laborba vitte, ott megállapították, hogy az 26-os lelet, de ennek a leletnek az a sajátossága, hogy ez egy 29 darab puskalövedék, egy ilyen kb. 2 négyzetméteres helyről felgyűjtve, magyarul nem lőtte ki senki, hanem valakinek szétgurult a lövedék készlete. Ehhez annyit kell tudni, hogy tehát az udvari csapatokat 3 millió 100 000 darab 30-as kiszerelésű, összesen tehát 33 millió lövedékkel látták el, és ez pont 29. Tehát, hogy az egyel mi történt, azt nem tudjuk, hogy az puskacsőbe van, vagy nem találták meg, vagy miről van szó, de ez a hely, és ha visszaemlékszünk a csatatér topográfiájára, Véliusnak a definíciójára, akkor ez a hely, emlékszünk, hogy mi volt ez a hely? A szultáni tábor, és kikörzik a szultáni sátrat? A janicsárok, a puskás janicsárok. Tehát ez úgy tűnik, hogy leginkább a szultáni sátornak a helye, őrzésének a helye, tehát arra releváns adat. És ezen kívül még érdekesség, ugye, ahogy Mohácson is kerül elő 26-os lelet, ugye ez az elhíresült 45 000 ezüstérme, illetve vannak olyan leletek, például ez a 2 is, amelyek 26-osnak datált Nemzeti Múzeumban található kézi tűzfegyverek, amelyeket a csata idejére datáltak. Tehát a Mohácsi szigeten is vannak lenyomatai az ütközetnek. Most ha összevetjük a csata helyeivel, ugye az előbb ugye ezt ezzel, tehát ezt ezzel, akkor azt látjuk, hogy a leletek ide koncentrálódnak, a mély mocsár mellé, az út környékére, amerre felé az oszmán sereg próbál előre törni. Van még 2 rövid téma, ez a majsi lövedékek kérdése, tehát tehát mégis ez a Janus Pannonius Múzeum kutatói által feltárt 254 publikált, és még néhány tucat nem publikált lövedék, tehát az a kb. 300 lövedék, akkor ennek van köze, vagy lehet-e köze a mohácsi csatához, az 1526. évi csatához, vagy nem. Most
ennek a már emlegetett kötetnek az egyik fejezete, szerintem ez egy korszakalkotó munka lesz, így szerénytelenül előlegezve, amiben egyébként Fodor Pállal és Kitanics Mátéval közösen dolgoztunk, de ez egy másfél éves munka volt, hogy a mohácsi török puskáknak a miben létét kinyomozzuk, és ez egy fantasztikus adattömeg, ami alapján kiderül, hogy a Mohácsra a török sereg 4000 lövészfegyvert, meg 60 darab olyan fegyvert hozott, amit itt valószínűleg nem használtak föl, mert ezeket inkább vár ostromra, amiből szintén volt néhány a hadjárat során, tehát hogy ezeket hozták. Most ez a 1000 darab jó minőségű lövészfegyvert, ezek ilyen 120 cm hosszú csövű fegyver, ezek az uzun puskák, ezek a nagyon jó minőségek, hosszú csövűek, őket állították az első sorba a sortüzeléskor, és 3000 darab közönséges lövészfegyvert, ezek 4 karis, tehát kb. 90 cm, 1 méter közötti hosszúságú csövűek. Ugye ehhez a már emlegetett 3 millió előre öntött lövedék társul, 30-as kiszerelésben, sajátos ötvözetből, tehát nem akármiből, és igen, a homogén kialakításban kétféle átmérőben, amúgy pedig 14 mm feletti átmérőben. Tehát azt kell mondjuk, hogy miután a majsi lövedékek, amiket mindjárt megmutatok azoknak a méreteit, ezek alapvetően 8-13 mm közötti kiskaliberű fegyvereknek a lövedékei, tehát a 1526. évi hadjárat a török puskáihoz biztosan nincs köze, mert nem ezek a kaliberek, nem ezek a puskákhoz tartozó lövedékekről van szó. És egyébként a keresztény puskákhoz se nagyon, mert vagy legalábbis arról sokkal kevesebbet tudunk, de amiket ismerünk, keresztény puskákat, azokkal is inkább nagyobbak. De akkor mégis, hát hova tartoznak ezek a majsi lövedékek? Ebben nagy szerepe volt egy újabb leletnek, amelyet a Mohácsi szigeten a Bács-Kiskun megyei múzeumnak a projektje keretében sikerült feltárni. A Mohácsi szigeten a 17. század végén a felszabadító háborúk idején egy katonai tábor volt, ahol főleg ilyen lovassági csapatokat állomásoztattak. A leírások szerint igen jó volt a sziget legeltetésre, tehát ez a magyarázat, hogy miért a lovas csapatok táboroztak ott, és a hasonló módszerrel, ahogyan ma is nál, itt is fémkereső műszerrel felgyűjtöttek 320 darab, tehát a majsihoz hasonló számú lövedéket, elvégezték ennek a leletcsoportnak a feldolgozását, és egy nagyon megdöbbentő eredmény jött. Ugye ez a majsi, ez a Mohácsi szigeti, és azt látjuk, hogy a korreláció zavarba ejtően nagy, rendkívül nagy, és nem csak a mérettartományok, hanem a technológiában is, tehát az alkalmazott technológiában is ugyanazt látjuk. Ebben Konkoly Sándornak, aki majd ebben a kötetben, az új kötetünkben ezt a részt jegyzi, elsőben ő neki köszönjük. Tehát úgy tűnik, hogy megoldódott a rejtély, tehát valóban a mohácsi csatához tartoznak a majsi lövedékek, csak nem az első mohácsi csatához, hanem a másodikhoz feltehetőleg. És ilyen lovas csapatoknak a pisztolyokkal, karabélyokkal vívott küzdelmeit valószínűsíthetjük. Egyébként van erre írott forrás is, hogy ott azon a környéken volt ilyen összecsapás. Most az utolsó téma, amit még ide hozok, ez a hol volt a földvár, tehát ahogyan láttuk ott az előadás elején, van egy ilyen földvárkeresési verseny, 17 helyszín között megy a harc. Tehát mégis hol volt a földvár? Tehát ezt is meg kell azért oldanunk. Azt mondtuk, hogy akkor igazi a rekonstrukció, hogyha minden elemét tudjuk rekonstruálni a terepnek.
Most magával a birtokkal, tehát hogy nem a faluval, hanem a hozzátartozó birtokkal nincsen olyan nagy gondunk, mert 1338-ban vannak remek forrásaink, vagy a 11. században vannak remek forrásaink, amik azt mondják, hogy ez a földvár birtok, aminek egyébként a Mohácsi szigeten is van egy kiterjedése, ez a földvár birtok valahol ott a nagy mocsárot, még Danóc mocsárnak hívják, ez a későbbi Vizslaki rét, tehát ez az a hely, aminek a szomszédságában itt a harcok úgy tűnik zajlanak. Tehát ettől van nyugatra, és egy Barza nevű völgy, tehát a Borza patak határolja nyugaton. Hogy északon meg délen meddig terjed ki, erről van még most is egy kis vita, de az aligha kérdéses, hogy ez a nagy árok, ami megjelenik ebben az 1338-as forrásban is, tehát hogy egy nagy árok ennek a birtok északi határán egy bizonyos szakaszon a határ. Aztán van egy nagy mező, de hát ugye az elég sok minden lehet, ugye az nem annyira segítség. Tehát ez a határ, és hát itt majd mindjárt mutatok egy másik térképet, és itt a délnyugaton, itt is van egy ilyen bizonytalanabb szakasz, de hogy ezek között van földvár, ez lesz a szekszárdi apátságnak a birtoka, ahol a csata lezajlik. De még mindig nem tudjuk, hogy hol volt a falu. Most ebben, hogy hol volt a falu, óriási segítségünkre volt egy felfedezés, ez egy 1700-as térkép, ha emlékeznek rá, már alkalmaztuk ott a Bozuk Kilisze, Buziglica, tehát hogy hol válik el a főseregtől Báli bégnek a lovassága, hogy felderítő útra induljon. Tehát ez az 1700-as térkép, ez Savoyai Eugénnak a felszabadító háborúk nagy hadvezérének a birtokadományához kötődik. Ugye 1699-ben kapja a birtokadományt, és itt ez a térkép egyebek mellett az ő birtokainak a lehatárolását is elvégzi, és ott mutatja, hogy milyen településekkel lehet számolni. Ugye itt van Mohács, és itt van Majs, ha már szóba kerül, és van egy ilyen furcsa anomália, ez a kék nyíl mutatja ezt az anomáliát, van itt egy Udvar nevű hely, de hát ugye mi lehet itt a probléma? Hát van itt a térségben egy Udvar nevű falu, egy német falu, hát csak ezzel pont az a probléma, hogy az udvar ekkor még nem létezik. Az udvart a német telepesek a 18. század második felébe alapítják meg, mégpedig olyan módon, hogy itt látjuk Dályokot, Dályoknak a nyugati határából egy erdős helyen, tehát az erdőből hasítják ki a falut, az új telepes falut, meg annak a házhelyeit is, mégpedig itt az út mellett. Tehát ahol a zöld nyíl mutat, ott jön majd létre udvar, de majd vagy 70 évvel később. Akkor mégis ez az udvar, ez micsoda vajon? Hát ekkoriban a mohácsi síkon a települések lakossága, és erről a demográfiai katasztrófáról, meg a nemzetiségi viszonyok átalakulásáról az előző előadásban már hallhattunk. Tehát ekkoriban a lakosság leginkább valamilyen délszláv nyelveket beszélt, és azok a térképkészítők, akik itt ezt a birtok térképet elkészítik, ugye szemrevételezéssel, arányosítással végzik a térkép megrajzolását, az adatokat pedig úgy veszik fel, hogy a helyi előjáróval beszélnek, aki elmondja, hogy a falut hogy hívják, vagy a települést hogy hívják. Most nyilván az előjáró az nyilván a többségnek a képviselője, valamilyen délszláv etnikumhoz tartozik, és miután szerencsére a Földvár nevű településből, a Kárpát-medencéből jó néhány van, ezért van egy összehasonlítási alapunk, hogy ezek a földvárakat ebben a korszakban ugyanilyen felmérésekkor hogyan nevezték meg. Például a Duna földvár, amit mindannyian ismerünk, például Fudvár néven, tehát földvár, Fudvár néven szerepel. Ugye ebben a nyelvben nincsen, tehát az ő nyelvükben nincsen ő, és egyfajta jelentős, tehát ilyen hangalaki átváltozással veszik át ezeket a magyar neveket. Ezt a név alakot, hogy Utvár, ezt megtaláljuk például a Bácskában, Bács földvár, azaz ugyanúgy Utvárként szerepel a korszakban készült térképen, ahogy ez is. Vagy a Mohácsi szigeten található
Földvári tó, ugyanekkor készült térképen, Pálus udvár néven szerepel, tehát hogy mocsárudvári víz. És még mondhatnék más példákat is, de most nem teszem. Tehát úgy tűnik, hogy ez az egyetlen olyan térkép, ami délszláv hangképzés vagy névátvétel szerint mutatja nekünk Földvár falut, mégpedig a pusztulása előtt, ami 1704 körül következett be. Akik ismerik a térség történetét, tudják, hogy ez a rázdúlások, meg egy ilyen megtorló kuruc hadjáratnak az éve. Ekkor nem csak a Földvár, hanem a mohácsi síkon szinte minden település elnéptelenedik, főleg a szerbek ugye elmenekülnek, és majd sokkal később vándorolnak vissza. Földvárt viszont nem alapítja senki újra. Egy ilyen puszta prédiumként marad fent az emlékezete. Tehát itt van Majs és az út között, a mai udvar között, nagyjából a félúton mutatja a térkép számunkra, a Borza-patak mentén ezt a falut, amit keresünk. Most ha megnézzük, visszatérünk az 1478-as már emlegetett határjáráshoz, ott ugye azt mondja, ez a Merse birtoknak a határjárása, és itt elmondja, hogy az út, van itt a határnak egy része, az az út, ami Földvárra vezet, tehát ide, és azt mondja, hogy itt van nem a Borza-patakot, hanem a Borza-tó völgyét emlegeti, ami azért érdekes, mert hogy ahogyan látjuk a rekonstrukciónkban, itt a Borza így kiterjed, ilyen nagy víztestekké tavasodik, tehát ilyen tavak alakulnak ki, nagy víztestek alakulnak ki, és ezekből a víztestekből 3 ilyen száraz térszín emelkedik ki, ezeket mi kamrának hívjuk itt a kutatás során, az 1-es, a 2-es és a 3-as kamra, amelyeken a régészeti vizsgálataink, amelyet a Magyar Nemzeti Múzeumnak a régészeivel folytatunk, emberi megtelepedés nyomait mutatják ki. Most ennek a részletében nem mennék be, de a 2-es és a 3-as kamrában vannak középkori, illetve kora-újkori maradványok. Ugye emlékszünk a csatának a rekonstrukciós képére, tehát valahol itt állnak a ruméliai seregek, Földvár falu előtt, és nekünk az a tippünk, hogy a Földvár falu vagy ezen a 2 egymás melletti magaslaton együtt, vagy pedig ezen a helyen volt. Ezt a kutatást folytatni kell, fel kell tárni a falut, és meg kell találni azt a templomot, amit Blodarics említ, ám bár azt kell mondjam, hogy senki katedrális ne várjon, mert a kutatás azt is feltárta, hogy Földvár falu temploma igazából egy kápolna volt. Tehát egy viszonylag alacsonyabb rangú és kisebb szakrális építmény, de attól még persze meg lehet és meg kell találni. Köszönöm szépen a figyelmet, ennyit szerettem volna elmondani. Ha van kérdés, akkor válaszolok.